Nagyon sok minden kellett ahhoz, hogy a végleges döntés megszülessen és eljöjjünk Nagyváradról ide Egerbe. Azt hiszem, hogy mindenek előtt az Úristen keze benne volt ebben az egészben, és ő az, aki minket elmozdított onnan és ide hívott, ide rendelt. Legalábbis egyelőre minden ezt mutatja, és eddig minden ezt mutatta. Odahaza nyilván már megvolt egy zenei múltam, hogy úgy mondjam, a Nagyváradi Zeneliceumban is tanítottam, és egy másik zeneiskolában is tanítottam, már több mint 16 éve tanítottam ott, és nyilván nagyon sok zenekarban játszottam, több alkalmam volt híres neves emberekkel is nyilván muzsikálni. Tehát nem annyira a karrier építés hozott ide, mint inkább az, hogy nagyon vonzó volt az a városka, inkább a békéje és az élhető közege az volt, ami nagyon vonzott, és végül is amellett döntöttünk feleségemmel és gyerekeimmel, hogy átköltözünk ide. A zenét azt nyilván már kicsi gyerekkoromtól kezdve nagyon sokat hallgattam, nagyon szerettem az Abba együttes zenét, édesapám állandóan azt hallgattatta velem, illetve Queen-ben nőttem fel, úgyhogy mondhatom azt, hogy jól megalapozták szüleim a zenei karriert, és hát úgy kezdtem, hogy először szájharmonikáztam, volt egy matematika tanárom, aki nagy hatással volt rám, és ő tanított szájharmonikázni, illetve aztán majd gitározni, de csak akkordozást és könnyű zenét tanított, de később, mikor dönteni kellett, hogy mégis mi lesz majd az a szakma, ami igazán nekem megfelelő, akkor választottam azt, hogy klasszikus gitárt tanulok, és zeneiskolába beirattak szüleim, illetve felvételiztem 9. osztályba, szakközépiskolába, és hát aztán később nyilván ezt folytatva az egyetemmel elvégeztem, pedagógus lettem, zenét tanítok, klasszikus gitárt tanítok jelenleg is. Amikor elvégeztem odahaza az egyetemet, akkor én már 4 éve tanítottam, és bár nem volt kitűzött álmom az, hogy tanár legyek és gitártanár legyek, de úgy érzem, hogy ebben megtaláltam azt, amit szeretek, és nem csak hogy szakmám, hanem hivatásom is. Hát nyilván ez a váltás egy kicsit nehezebb volt, odahaza ugye eleve más a zeneoktatás, nem minőségében, hanem módjában másképp történnek a dolgok. Itt úgy érzem, hogy megtaláltam végül is azt a formát is, ami azt kiegészíti. Nyilván odahaza a gitároktatás, a zeneoktatás is inkább az orosz iskolát követi, itt pedig egy német iskola után megy inkább, de így együtt a kettőt hál' Istennek jól lehet ötvözni, és úgy látom, hogy ez a gyerekeknek is megfelelő, a növendékek is szeretik. Nagy élményem az, hogy odahaza Nagyváradon voltak olyan tanítványom, akik később ők is egyetemre mentek, konzervatóriumot és egyetemet is végeztek, sőt van egy diákom, aki most gyakorlatilag a helyemen tanít Nagyváradon. Úgyhogy hát, hogy őszintén hány olyan növendékem volt, aki úgy került ki a kezem alól, hogy büszke is vagyok rá, hát sok, de nem tudom megmondani szám szerint. De az igazság az, hogy nem követtem úgy, hogy most minden diák mindenképpen nagyon-nagyon sikeres legyen ebben a szakmában, illetve hogy a gitározás annyira sikeres legyen számára. Én annak örültem igazán, hogyha úgy tudta a gitárt szeretni, és úgy tudta elsajátítani a gitár mindenféle apró trükkét, hogy az számára élmény legyen, hogy azzal másoknak ugyancsak élményt tudjon szerezni, és örömet. Inkább ez volt a lényeg. Odahaza Nagyváradon volt néhány zenekar, amiben muzsikáltam, amint említettem is, meg volt egy saját zenekarom is, 13 éven keresztül muzsikáltunk együtt, ez a Talentum zenekar volt, és erre azért vagyok nyilván büszke, meg nagyon szerettem ezeket az éveket, amikor együtt muzsikáltunk, mert olyan társaim voltak, akikkel gyakorlatilag együtt nőttem fel, és velük nagyon élmény volt járni az országot, Magyarországot, sőt a világot, mert hál' Istennek voltak alkalmaink a angliai, írországi, skóciai, hollandiai, mindenféle turnékra,
és ezeken az alkalmakon úgy érzem, hogy méltóképpen tudtunk szolgálni. Úgy éreztem mindig, hogy az Isten annyi áldással látogatott meg minket, hogy ebből mi is tudtunk adni másoknak a zenén keresztül, és ezt nagyon-nagyon szerettük. Hát nagyon sajnálom, hogy most már ez nincs, bár lehet, hogy a jövőben még alakul valami ebből, tehát ezt majd meglátjuk. Nagy öröm számomra az, hogy a nagyobbik fiam ő zongorázik, és a Talentum együttesben is zongorázott velünk. Az, hogy ide kerültünk Egerbe, egy kicsit neki is köszönhető, mert ő szeretett volna mindenkit Budapestre felvételizni a Bartók Béla Kiskonziba, és hát odahazulról ezt nagyon nehezen tudtuk volna nyilván anyagiakban is kivitelezni, meg a távolság miatt is nehezebb lett volna. Ez is befolyásolta a döntést, hogy akkor valahova közelebb, de hát nyilván Eger volt az, ami a szívünket megérintette, ezért is idejöttünk. Innen nyilván könnyebben is fel tud utazni. Hál' Istennek sikerült a felvételi, bejutott az iskolába, úgyhogy ő most ott kezdte már szeptemberben a tanulmányait. Kisebbik fiam pedig pont ahogy ide kerültünk, akkor egyik alkalommal az iskola kapujában visszafordult, és azt mondta, hogy ő hegedülni akar. Nem tudom, honnan vette az ötletet, de ennek is nagyon örültem. Ő most 5. osztályos és másodikos hegedű tanszakon, úgyhogy nagyon örülök, hogy mindkét fiam viszi tovább valamilyen módon a zene szeretetet és a zene művelését is. Úgyhogy nagyon remélem, hogy majd idővel adódik olyan alkalom, amikor a család együtt muzsikálhat, és lesznek ilyen alkalmak, lehetőségeink. A feleségemről annyit mondanék, hogy nyilván ő a legnagyobb támogatóm, én is neki a legnagyobb támogatója vagyok minden tekintetben. Ő most itt Egerben a református gyülekezetben mint segédlelkész szolgál. Remélhetőleg most szeptembertől tanítani is fog, hittant fog tanítani, ezzel kipótolva az ottani lehetőségeket. Abban bízom, hogy neki is ugyanúgy meg lesznek majd a lelki sikerei és lelki élményei itt Egerben. Egyelőre úgy néz ki, hogy meg lesznek, kialakulnak a dolgok. Nagyon remélem, hogy együtt tényleg harmóniában élhetünk majd. Amikor ide kerültem Egerbe, akkor féltem egy kicsit attól, hogy majd vajon a zenei életben hogyan tudok részt venni, hogyan kerülhetek be. Nyilván nem nulláról szerettem volna indítani, mindenki szerintem, aki egy más városba költözik, azért hozza magával a múltat, és nem nulláról szeretnék kezdeni, de abba is belenyugodtam volna, ha nulláról indulok. De azt kell mondjam, hogy hál' Istennek adottak olyan lehetőségek, és itt szeretnék köszönetet is mondani Gulyás Lászlónak és Barci Benett Edinának, a zeneiskola volt igazgatójának és jelenlegi igazgatójának, illetve fordítva, mert hát Gulyás László most az igazgató. Ők nagyban segítettek és támogattak abban, hogy megtaláljam magam a zenei életben is, valamint most, ami tényleg nagyon nagy projekt volt és nagyon nagy élmény is volt, ez a Symphonic Like nevezetű koncert, ami augusztus 20-án volt a Dobótéren. Nyilván volt már részem ilyen jellegű produkcióban odahaza is, sőt voltak nagyobb jellegű produkciók, amikben részt vehettem, de valahogy mégis ez most úgy érzem, hogy egyfajta beteljesülés volt számomra. Aminek nagyon örültem, hogy magyar színpadon, magyar emberekkel, magyarul énekelhettem, magyar közönségnek. Tehát sokszor volt az, hogy tényleg 8-10 ezer ember előtt is muzsikálhattam, és ezért is hálás vagyok, de ezek az alkalmak többnyire ugye román közegben történtek. Volt, amikor nem is énekeltem, csak nyilván gitároztam, most pedig Isten megadta azt a lehetőséget, hogy magyarul énekelhettem is, és gitározhattam is mellé, úgyhogy ez fantasztikus élmény volt számomra, és tényleg köszönöm mindenkinek, aki ebben velem volt. Eddigi munkásságom, vagy eddigi életem, zenei pályám során nagyon sok mindent megtapasztalhattam, tehát én most már igazán nem nagyon várok el semmit az élettől, azt mondom, hogy nyitott vagyok mindenre, és hogyha jönnek lehetőségek, akkor meggondolva ugyan, de szívesen vállalom. Azt mondom, hogy az igazi nagy álmom az lenne, hogyha ebből a Talentumból valami még kialakulna, illetve ehhez hasonló módon valamilyen keresztény zenei együttest tudnék létrehozni, akár itt Egerben, és ezzel szolgálni. Nekem nagyon-nagyon sokat jelent az, hogy azt a tehetséget, amit kaptam, azt át tudjam adni.
én úgy érzem, hogy ez egy ajándék az Úristentől, és nekem ez kutya kötelességem, hogy ezt átadjam, hogy ezzel szolgáljak, és ez az a tapasztalás, vagy tapasztalatom, hogy mindig áldás követte ezeket a szolgálatokat, munkákat. Én remélem, hogy az iskolában is sikerül ezt átadnom, a zeneszeretetet, és azt, hogy a zenével üzenni lehet, és remélem, hogy más területeken is sikerül majd akár klasszikus zenében, akár modern zenében ugyanúgy átadni az üzenetet.